Helyükre kerülnek a betűtáblák is az elsős osztályteremben, a Balatonszemesi iskolában. Az idei évben is sokan választották az oktatási intézményt. 190-nál. Úgyhogy ez egy nagyon magas létszám. Hát van olyan osztályunk, ahol 30 fő van, és az sok. Tehát igazából a 21-2 lenne az ideális, de hát ha ennyi van, akkor ennyi jön. Az iskolát 25 elsős kezdi el az intézményben szeptember 2-ával. Rájuk és minden alsó tagozatos diákra is érvényes lesz a kormányrendelet, amely tiltja a mobiltelefonok használatát az iskolákban. Ugye nekünk most szeptember 1-ig a házi rendet módosítani kellett a rendeletnek megfelelően. Elég szigorúak a szabályok, tehát nincs ilyen megengedő rész benne, hogy majd az iskola eldönti. Mi ugyanazt, amit a rendelet előírt a szülőknek, kiküldtük. Ez gyakorlatilag azt jelenti, hogy behozhatja a gyerek a mobileszközt az iskolába, de le kell adja rögtön a tanítás előtt, és amikor vége van a tanítási napjának, akkor viheti. Mi kértük a szülőket, hogy aki helyben lakik, az elevene is hozza el, mert teljesen fölösleges, hiszen az iskola titkára gyakorlatilag bárki elérheti a gyerekét vagy a gyereket. Gyerek elérheti a szülőt, pedagógusok el tudjuk érni a szülőt, tehát igazából nem indokolt egy iskolában mobileszköznek a használata. Hát az a másik, hogy tudomásul kell venni, hogy ezt a szigorú rendeletet azért kellett meghozni, mert úgy használták gyerekek is, szülők is a mobileszközöket, ahogy nem illett volna, vagy nem szabad lett volna. Hát most ez van. De mi pedagógusok örülünk neki, és azt gondolom, hogy néhány szülő is egy idő után azt fogja mondani, hogy ez tényleg jobb így. Szépen sorakoznak a tankönyvek már a Szárszói Általános Iskolában is. Itt 150-en kezdik meg a tanévet. A tankönyveket csütörtökön és pénteken vihetik haza a gyerekek. Ebben az évben számos újítás, illetve jubileumi év is várja a diákokat. 2025. április 11-én ünnepelné 120. születésnapját, ezért kiemelt feladatunk ebben a tanévben, hogy diákjaink figyelmét még jobban felhívjuk erre a dologra, ezért hagyományos rendezvényeinken kívül a diák önkormányzat akadályversenye és József Attila egyében telik a szülői munkaközösség közreműködésével. Lesz akadályverseny, illusztrációs verseny. Megtartjuk a hagyományos József Attila versmondó verseny helyi fordulóját, illetve a költészet ünnepét Balatonszárszón kiemelt fontossággal, a pedagógiai oktatási központ közreműködésével, illetve a helyi önkormányzat segítségével. Ezen kívül még ebben a tanévben két fontos új célt jelöltünk ki magunk számára. Az egyik az, hogy elősegítsük a szabadidő hasznos eltöltését. Ennek kapcsán új szakköröket tervezünk. Tehát lesz az iskolánkban ilyen, hogy sakkszakkör, asztalitani tenisz szakkör, aerobik szakkör, és örökös ökoiskola lévén természetjáró szakkört is indítunk, Kortz Miklós túra vezető bevonásával. Megmaradnak természetesen az eddigi jól bevált szakköreink is, mint a line dance stílusú táncszakkör, illetve van egy nagyon jó színjátszó szakkörünk, amely az elmúlt tanévben két darabot is vitt színre a József Attila közösségi térben. Emellett az iskola külső környezetének szépítését, átalakítását tűzték ki célul az intézményben. Ezek között szerepel egy szabadtéri tanterem kialakítása is.